aztán rájöttünk, hogy ez kevés. Ahhoz, hogy iskolát építsünk. Meg miért is akarunk iskolát építeni. De hát mondhatnánk, azért mesélem el a testvéreknek, mert hogy az Úristen mindig embereszközük által dolgozik, és hogy csodálkoztunk az egészen. Semmi kapcsolatom nem volt, meg kell mondanom, ez a településsel. De most már az Úristen akarja, hogy legyen. És valóban elindult ez a gondolkodás, és akkor hát, kerestünk tervezőket, akikkel igazából január 2-án a Püspökatyára kijöttünk Csörökbe, megnéztünk 2 telket. Itt a templom mellett van egy eladótelek, meg az óvoda mellett. És akkor hát néztük, hogy hol is lehetne valamit építeni, és akkor hát látszott, hogy talán az óvoda mellett van ez a nagyobb telek, sportállomány, ott lehetséges, és hát magában az önkormányzattal megindult egy párbeszéd erről. És hogy olyan pici mustárdoknyi ez az egész történet, még mindig vannak engedélyezett tervek, és most megindul valóban a úgynevezett közbeszerzés, ahogy majd ez az egész el tud indulni. Egyelőre alsó tagozatos iskolában gondolkodunk meg, hogy jövőre, de valójában ezzel, hogy én most itt vagyok, először történik egy kapcsolat a helyi közösséggel, és nagyon szeretnénk, hogy találkozzunk, hogy hogyan is tud megtestesülni az egyház, mert tudjuk, hogy 1000 éven keresztül az egyház nagyon fontos szerepet töltött be, hogy továbbadja a kultúrát is. Nem csak a hitet, hanem a kultúrát, mert hogy mindig jár hozzá ez a tanulás. A bencér szerzetesek, amikor megjöttek Magyarországra, először a földművelést tanították meg az embereknek. Tanították óra, egy labóra, imádkozzál és dolgozzál is. Ha megműveled a földet, utána megműveled vagy magadat is. És én azt hiszem, hogy ebben a misszióban, mert úgy kell tekinteni, és úgy tekintjük, mint egy missziót, hogy megtanítani, a földet művelni, magunkat művelni, bevetni a földjeinket, bevetni a lelkünket, hogy abban nőjön az Istennek a magvetése. Hát nagyon sok van még hátra, mert nem egy épület kell, hogy legyen pusztán, hanem hogy abban vannak, akik dolgoznak, amit tanítanak, abban a gyerekek, akik tanulnak, nem tudunk. Erről sokat hiszünk, hogy az Úristen teremti a világot folyamatosan, és ha beletesszük magunkat az ő kezébe, akkor ő megáll és megszentel bennünket. És hogy tegyük bele most ezt az iskolát az ő kezébe, mert attól függ, kinek a kezében van.